Ez hallja, ne videózzál. Most soha ne videózzál. Ne videózzál, ez még mi? Térd, soha ne térd. Veszélyes magélyek. Elhaltak egyszer, kétszer, sokszor. Jaj, így fog. Így is fogom, így is fogom. De most így is fogom. Vili is. De most mit csinálj? Doboz. Takarítsál. Na, ez biztos, te meg nem videózzál. Tehát nincs valami vödör. Nincs. Van vödör to gödör. De valami, amiben lehet majd valahogyan. Ez így ebben a formában, ez így nem megoldás. De most lehet, hogy röhögsz, lehet, hogy videózom, nem videózzál, ez az alapművelet. Te meg főleg nem mutogassál Szvetter király, de az magyarán... Ír szvetter, jó? Ír Szvetter, leszarom, bazd meg, annyira ír bazd meg, mint a királynő Angliában, de hagyjál meg hülyeségét, hol a faszomba rakom én ezt a nedvet? Tehát kéne hozzá valami vödör, vagy valami applikáció, vagy bármi, ami jön vele. Most itt nevetünk, meg vigyorgunk, meg minden, de hát ebbe a tálba fölfogom. Ennyi. Na, ide egy chips volt, most meg foslé lesz. Hát ennyi. Figyeltem. Figyelj. Ó, mellé. Ez. Vilada, dalada. Hát, mókás ez itt történik. 2 óra elvesztettük el a virágot. Nem tudom, kinek van lenne a táskáid, az az beszélni. Nem hiszem persze. A Red Bullos megbaszott faszodat te! Sebastian Vettel az első helyzet idén van. Az baszodat beszarsztad! Osnáda! Te! Ne videózzál! Üdv a világomban. A Red Bull világában. Üdv a világomban! A fóka világában az meg ebben együtt. Jaj, bazd meg ebből jön ki a lé. Én is a lé. Én is a lét a tét. Itt a lé. Bazd, ez így nem lesz jó. Nem lesz jó. Most itt látom ebbe a minutumba. Hát, ez így ebben a formában fura. Furi. Na, te nem mondd, mert elmegyek itt, nézek ehhez egy franciásan lövedó. Én is agadó. Lehet, hogy én megint leszem. Hozott vödör. Hozott vödör virág. Csináld. De most ez frankó, tehát azt mondja. Várj. Ne videózzál. Ne videózzál. Ne videózzál úgy ezt, mint a pókember, bazd meg. Kezed járjon. Tele leszel ellenséggel. Ennyi. El leszel intézve. Az. Kacsa. Nem marad épp szerved, mire végigszed, bazd meg. Hát most ennyi. Topjad neki, topjad. Kinek a háti? Azt mondta, Red Bull én voltam. Bedorulni. Hát nézd már, egy párt is. Azt akkor. Félsz, mi? Beszartál. Ennyi. Beszartál, mi? Retteg, Kis bazd. csacsában basz meg. Nincs ott a gyúrma, hogy megvédjen. Ennyi a Hol problémát. Hol gyúrma? Most be akart. Mossad már fel! Na most borult el. Mossad már fel! Szerem.
hallottál a szitekről? Miről? Az mi? Obi-Wan. Obi lesz. Apácska! Rettegsz, mi? Nem védek meg a bugik. Ennyi. Nem jön el Qui-Gon Jinn, hogy megvédjen. Ennyi van. Sikíts! Az erős sötét oldal velem van. Ennyi, Csubakka. Darth Vadert megharapta. Látom a tekintetedbe. Artuditóért kiáltasz. Yes.